Azt bazd meg. Jó, nincsen ellensúly, valószínűleg azért ilyen egyébként. Valószínű. Hát lehetne gyorsabb. Hú, mekkora! Á, bazd meg! Ne! Anna, van még internet! Amikor Kínában voltam, akkor a videókon látszik is, megtetszett nagyon 2 darab termék. Az egyik egy olyan sorompó volt, ami zárt állapotban egy reklámfelület, a másik pedig egy ollókaros kapu. Egy ollókaros kapu. Na, május végén voltam Kínában, és most szeptember eleje van, és meg is érkezett mind a 2. Itt van az ollókaros szerkezet, a sorompónak az egyik része az ott van, a másik része pedig abban a hosszú dobozban. És jöhet a sorompó. Marha jól néz ki. Mindjárt hát van egy alkatrész, amit még nem tudunk, hogy micsoda. Szerintem az alsó támaszték. Az valahogy a sorompó karhoz. Ez itt fogja meg szerintem, és így. Aha. Azt tudom, hogy az egyik jobbos, a másik balos. Nézzétek meg, milyen jó. Chinese Dream, Takashi Advance és Ciao. Tök jól néz ki. Azt mondták a többiek, hogy sokkal jobban nézne ki az egész, hogyha az én képem lenne ott koronával. De nem, mert Igen. bőven elég, hogy minden kocsi hátuljában van 2 ilyen kép. Nem akarok már többet. Meg elől a napellenzőn is. Mindenkinek a tárcájában is kell, hogy legyen egy ilyen. Szóval bazi jól néz ki. Ugye nyilván ezt tudod cserélni. Tehát ennek a sorompónak az a lényege, hogy ez egy hirdetési felület is egyben. Tehát először nézzük a külcsint, ez egy nagyon szépen kivitelezett darab, nagyon jól néz ki, szép a megmunkálás, szépek a zsanérok, szép a felületkezelés, nagyon szép. Ugye ezt tudod cserélni, ugye ez egy lap, és ilyen mágneses kis gombokkal van rögzítve, van benne LED-világítás, este nagyon jól néz ki. Ami feltűnik belül, az az, hogy nagyon masszív. Tehát általában 2 rugó szokott lenni a legtöbb sorompónál, itt 4 van. Nagyon szép az alkatrészeknek egyrészt a kinézete is, másrészt meg az látszik, hogy van benne anyag. Nagyon tetszik, hogy van beépített kis megszakító, itt a 2 távirányítója, itt a vezérlése, van egy külön tápegysége, ez is nagyon jó, hogy nem a vezérlésre van rámókolva egy táp. Szép a lezárási megoldás is, ugye be tudod kulcsolni, tehát más nem fogja tudni kinyitni. Nagyon jó. Nagyon jó. És akkor mindjárt megpróbáljuk kitalálni, hogy... Hát erre megy az alsó rögzítés a sorompónak. Hát attól függ, hogy ez jobbos vagy balos, nem tudom, hogy milyen. Az egyik jobbos, a másik balos. Azt mondja, hogy rá van-e írva esetleg. Hát kínaiul igen. Közben megjött el Zoltán is. Ő pedig festeni fog egy kaput. Bármilyen meglepő. Ez egy harmonika kapu lesz. Ráadásul dupla Budafokra. Ezt majd csütörtök pénteken megyünk szerelni, most kedv van. Hogy ez micsoda, azt még nem tudom megmondani. Valami elektronikus dolog lesz, hiszen megy oda egy vezeték. Hogy hova van bekötve. Fene tudja, mindjárt megnézzük. Ide. Hát meglátjuk. Meglátjuk, szép a hegesztés is, belül is nagyon jó a minőség. A sorompó karok pedig itt vannak. Ez majd akkor fogja megmutatni önnön valóját, amikor föl lesz szerelve rá. Majd itt a helyszínen azért kinyitjuk, és akkor látjátok, hogy mi az a reklámfelület.
Sőt, egyelőre csak itt nyissuk ki. Magic. Aha, na így. Na valahogy úgy csináljuk, hogy vízszínbe legyen. Jó, így a jó. Na itt van a reklámfelület, tehát ezt egy dekoros cég tele tudja rakni, vagyis telibe tudja rakni matricával. Ebben mi is tudunk segíteni, mert végre sikerült egy jó dekoros céget találni. Egyszerűen elvágják itt a lamelláknál, és amikor a kapu vagy a sorompókar fölnyílik, akkor az előbb látott, összecsukott állapotba kerül a sorompó. Ez nagyon jó. Ez is masszív. Jó, figyelj csak, rakjátok le, légy szíves, és előbb meg kéne nézni, hogy az jobbos-e vagy balos, mielőtt a rossz oldalra rakjuk föl. Aha, és ahogy csukódik össze, elfordulnak a lamellák. Nagyon jó. Ez jó, nem? Volt egy ilyen film, az Egészséges erotika, tudod, amikor kefírt. Nem láttad? Nagyon régi film, ilyen 70-es évek. Te csináltad. Nem csak érdeklődök én is el a dolog után. Figyelj, gyere, tök jó, ne? Keverem a festéket. Te olyan villanyszerelő, nem? 300 te is boldogulsz. Szóval nézd meg, Én tök nem jó igazán. meg van csinálva. Ott van benne a kis megszakító, szépen el vannak rendezve. Leválasztó kapcsolat kell oldani majd. De miért nem kis megszakító? Mert mind a kettőt megszakítja, a fázist is, meg a nullát is. Tehát az egy leválasztó kapcsoló, hiszen azért leválasztó kapcsoló, mert mind a kettőt leválasztja, ha nem tudtátok volna, nem csak a nullát, hanem a fázist is. Tehát ez nem egy kis megszakító, hanem eggyel jobb. Hát figyelj, dugjuk össze, aztán majd leég a meglátjuk. vezeték. Persze. Hát nem rász, tök jó, ja, még nem kapcsoltad Most be. se. Nagyon szuper. Valami csippant. Világít. Azt a... Ebben nem kell belenézni. Tehát azért van egy kis fényereje, és van fölül is. Nagyon jó. Biztos jól nézhet ki egyébként. Hát Zoli, nyom meg a gombot. A béna gyerek, bezd meg. Oda van ráírva, Zoli, a startot nyom meg. Legelső. Ezt vagy ezt? Tudom valamelyiket. Legelső. Azt bazd meg. Jó, nincsen ellenfúj, valószínűleg azért ilyen egyébként. Valószínű. Hát lehetne gyorsabb. De most visszaviszi vajon? Hát Vagy csak kell rá ízni? nyom meg a gombot, azt meglátjuk. Ez nem az volt. Ez az? Nem az. Semmi nem megy sehova. Most megpróbáljuk odafúrni a gerendához, még így is esélyes, hogy nyílik föl gyorsan, akkor el fog dőlni. De tök jó short videó lesz rá, vagy ebből a Facebookra. Gyere, ezt is mutasd meg, amikor fúrja. Szerintem másik nem is kell neki. Hát azért lesz ott erőkar. Nem úgy mondom. Az elejére nem is kell. Hát ugyan fogja a gerendába. Ne. Ó, hibátlan. Nagyon szép. Mi? Hú, mekkora. És tök jó a lába, mert ez van benne egy rugó. Tehát nem az van, hogy lecsap, semmi más nem kell hozzá, nem kell sorompófogadó, ilyen tompítós lábak vannak hozzá. Tök jó. De tudunk nektek olyat csinálni, hogy kompletten a grafikai munkában is tudunk segíteni, hiszen Józsi ebben nagyon profi. A legprofibb, de nem dicsérünk senkit. Józsi is nagyon jól dolgozik eddig. És ennyi, tehát kompletten meg tudjuk nektek csinálni, amit akartok rá, amit szeretnétek. Úgy a sorompó motortestre, úgy a sorompókarra. Majd mindjárt lemérjük ezt is, hogy mekkora, itt fix méretek vannak. Mondom, azt kell majd figyelembe venni, hogy az a külső oldala, hogy neked bal oldalra vagy jobb oldalra kell a motor. Tehát mit tudom én, kívülre oda tudod rakni a lakóparknak az emblémáját, vagy a cégednek a logóját. Ide is tök jól nézne ki kintre. Tehát mondjuk ha zárva vagyunk, és valaki jönne, akkor egy csomó információ elfér rajta. Gyönyörű szép pakukapu felirat, a logónk, nyitvatartási idő, az én képem koronával, ahogy már azt az elején is mondtuk. Tehát ez a LED világítás.
Ezek itt vannak fönt, mind a két oldalon, nyilván azért, hogy megvilágítsa sötétben a reklámfelületet. Hát a kamerázás is művészet amúgy. Nekünk nem mond. Egyszer próbáltuk, akkor se jött össze, de mindegy. De nem is hallottunk róla többet. Nem is kell többet, az biztos. Vannak olyan dolgok, amiről nem beszélünk a cégnél. Jó. Miért annyira rossz volt? Ez az egyik. Én nem tudom. Érdekes én volt. nem láttam. Az a jó. Jól van. Én nem láttam sem megerősíteni, sem cáfolni, nem tudom, és nem tudok az egészről egyébként semmit. Nem baj. De akkor szerintetek se feszegessük ezt a témát. De nyugodtan, furcsáljuk, pedig direkt igyekeztünk. Na, kapcsoljuk be. Zoli, te nyomod a gombot. Én nem, köszönöm, az előbb is túlment. Azt sem tudom, hol a gomb. Én szeretem innen messziről nézni. Jó le van rakva? Hát egy életünk, egy Bence, halálunk. rángasd már meg, hogy szoktad a... Le van, fogja 4, 5, 6 csavar. Na, melyik gombbal nyílt, Felső. Zoli? Ó, oda vigyázz. Á, bazd meg! Ne, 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 ne! Ne! Ne, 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 ne! Kurva élet az optika! Anna, van még internet? Kutyafáját! Hogy jössz le? Eresztődj már le, basszus! Legalsó gombot. Azt nyomom. Na! Egyszer tudtuk kipróbálni a nyitást, még egyszer nem, szerencsére nem szakadt el, remélem. Nézd már meg, Anna, van-e internet, létszi. Tök jó, nagyon szuper lett. Kész. Ennyi működik. Nagyon jó. És ennyi a telepítése. Tehát, hogyha nem alapcsavarral, vagy nem szerkezetépítő csavarral rögzíted le, hanem fúrsz oda 4 furatot, készítesz 4 furatot, leütsz oda 4 darab alapcsavart, és készen is vagy. És nem kell, itt se kell, tehát ez is költséghatékony, nem kell kaput csinálni, nem kell semmit, tehát nem kell kapuval szórakozni, csiliárd összegekért, ja, majd visszatérek rá, azt mondja, hogy körülbelül, ott mondtam az előbb, hogy mennyi lehet egy nagy úszókapu, tehát körülbelül a negyedéből kijössz annak a kapunyílás méretnek, ami az ollókaros volt, negyed költségből megúszod, mint hogyha egy úszókaput szeretnél oda. Azért az nem mindegy, a másik háromnegyeddel meg elmész nyaralni, eliszod a kocsmába, tök mindegy, és ez is ugyanolyan. És nem csúnya. Voltunk már olyan helyen, az egy nagy társasház Pesten, és ott parkolásgátló oszlopok vannak, mindig csak a baj van velük, nem mi telepítettük, csak tőlünk szerezték be, nem volt teljesen jó a telepítés, mindegy. Tehát gondold el, elásol egy elektromechanikus dolgot a föld alá 1,50 méterre. Nem jó. És ott már javasoltam azt, hogy inkább sorompót szereljenek föl, de azt mondták, hogy ez nem illik a képbe. Hát nem városkép, hanem nem illik a látképbe. De egy ilyen viszont beleillene. És egy nap alatt megvan a telepítés, hogyha még ki kell építeni az áramhálózatot akkor is, és az esztétikai élménnyel pedig nem lehet vitatkozni, képzeljetek ide egy bármilyen reklámfelületet. Na jó, szóval ezeket hoztam Kínából, lassan 2 óra van, mindjárt vége a munkaidőnek, úgyhogy pakolunk, aztán megyünk is. Van egy új funkció a YouTube-on, hogyha tetszett a videó, akkor azt nagyon szívesen adjuk nektek, hogyha tetszett, akkor annyit meg tudtok tenni cserébe, hogy hype-oljátok, van egy ilyen új funkció, én nem tudom mit jelent, Józsi azt mondta, hogy mondjam el a videó végén, hogy hype-oljátok. Köszi, sziasztok! Furcsáljuk, pedig direkt igyekeztünk.